Sziasztok, én Laci vagyok újra, és ez újra a Tech-Kit Survivor sorozat. Között is lett, hogy lenne. Igen, újra itt vagyok, várjatok. Már megint Peaceful-on hagytam. Az nem baj, már mi így is tudunk játszani. Na. Észrevettétek ugye, hogy kiszedtem onnan a csilléket már. Na hát akkor kezdjünk is bele a második részben, hogy miket teszünk. Ja, meg igen. Van egy barátocskám, Ügyecske Ádám, aki lehet szombaton live-ot ad. Nem biztos. De ha igen, akkor légy szíves, nézzétek a csatornát. De meg itt csatornát majd leírom a leírásban. De nagyon jó haverom, úgyhogy ha megkérdetek, tényleg nézzétek, mert nagyon szeretné, ha néznétek. Nem kell. De utálom ezt. Zola, ne. Fú, de megijedtem. Azt hittem belefulladok. Nem kéne belefulladni. Ez alumínium. Ne, cigány! Te onnan fel tudunk jönni? Hát ha tudunk úszni, ha tudunk úszni, akkor fel tudunk jönni ugyebár. És akkor elúrok érte? Na, de jó. Tudunk mi úszni. Csak tudunk úszni. Igen, oda nem ugrunk le. Ott látok már egy... Persze nem hoztam magammal semmit, mi ez? Te... Megint itt ezzel a lead. Én nem tudom, hogy mire jó amúgy, de mivel rossz, hogy jött 2, azért... Pont 2, ezért megpróbálok csinálni belőle egy kardot, és megnézzük, hogy mire is jó ez a... Jaj, geci! Olyan a tézgessed! Hagyjál békébe. 2 évig akar nálunk lenni kárunk. Na, sikerült visszaúsznom. Viszont ez nem jó jel. Azt mondja, vagy mondom, hogy jó. Nagyon nem jó jel. Na, várjatok. Végre eltitottam. Itt vagyok. Na. Na, mi kell? Hoppá, nem kezd. Azt mondom, na, akkor égessük is ki ezt a leadort. Nem tört ezt az önket, az szép. Ugyanannyi. Terra expanzióban van, szóval nem lehet. Akkor itt a második, szóval megpróbálok belőle craftolni valamit, egy kardot. Nem lehet. Akkor ez nem olyan, mint a vas vagy a többi. Na, az én hibám. Na, koppert azt kiégessük? Mit lehet kopperből? Ha megint be vagy kapcsolva. Most már lassan kikapcsolni ezt a kakit. Szóval... Az mi? Az... Tini TNT... Az jó van. Jó van, itt közben körülnézek már rá, nagyon hagyjuk ezt. Jó kis nyom, Aluminiumor. Ingot. Noemt value. Ó, de jó. Wow. Ez a Safari net, ez mire jó, ez nem tudom. Na, mit kéne nekünk csinálni itten, bitten? Hát semmi más, mint hogy kimenni és keresni pár csontit. Ugye bárcsány, hát akkor téged is, na azt a 2 torzsot azt elviszem. Hát akkor menjünk is errefele, befele. Úgy látom, erre van még felfedezetlen út, nincs. Úgy látom, nincs, akkor menjünk vissza.
Nem szeretünk vándorolni mi, igaz? Nagyon szeretünk vándorolni. Mi nagyon szeretünk vándorolni, mondom. Azért ilyen. Az, de szép lett volna. De csak lett volna. Oj! Megint úgy megijedtem. Köcsögök ijeszkednek itt meg. Vas. Kell vas. Még igaz, az azért kéne. Nem, mondom, hogy meg ne ijeszgessetek, köcsögök. Kocsogok. Már, ez mi? Marba. Kedves lasasszony, vagy a másik, vagy a harmadik, akkor azt fogom mondani, hogy jó, akkor Ez mi? Ó, te, ez kell. Te na, megint ezzel lead. Ez 3 is van. 4. Új rekord. Olyan, nagyszerű. Nekem ez mind kell. Ugye vár. Nekem ez fontos mindegyik. Gyere ki! Teljesen mindenki igazni. Merre megy? Arra megyek tovább, mert csak ez az egy út van. Letszek egy fel, arra megyek tovább. Miért? Jó! Zafír. A Zafír az elég sokat visz, ha arra gondolunk. Amire gondolok. LMC. Nem tudjátok mi az. Remélem. De nem remélem már. Remélem tudjátok mi az már. Mert az azért fontos egy tekkitesnek. LMC. Azért ez jó, itt nem. Itt nem visz sokat, mert a Tekkit Classicba visz sokat. Nem tudom, hogy az első részben mondtam már, hogy ez... Jó, azt hittem vele van, hogy ez nem a Tekkit Classic. Már általában azon szoktak, de én nem vagyok Tekkit Classic híve. Engem inkább az új Tekkitet csábítanak. Itt nem találok. Jó, annyiból jöttem. Öcsém átévettem. Nagyon jó. De nagyon jó. Igen, erre jöttünk ugye. Felmegyünk itt a torcs. Erre még nem voltunk. Azt hiszem. Erre még nem voltunk, mert itt már Zafír. Amit már rég kibányoztam volna. A Zafír az azért elég jó. Aha, van a házam. És meg kellett nézem. Orra. Érdik ott a sehemek mellette. Visszatértem. Nézzük. Na jó. Na nézzük. Alumíniumot. Na várjál, mit kéne kiolvasszunk. Várjál. Rájöttem valamire. Azt hiszem így volt. Mondd, hogy így volt. Nem. Akkor mi volt körülötte? Várjál. Jött én blond. Egy perc meg kell, hogy nézek valamit. Pillanat, elnézést azért, tényleg elnézést kereken. Elnézést kérek.
Jöttünk újra. Ezért elnézést kérek. Nem találtam meg, amit akartam, hogy kell craftolni. Nem. Elnézést az ordibálásért. Na várj, itt van 9 redstone, ugyebár. Mint egy fajta. Wooden door. Na. Mit lehetne csinálni 9 darab redstone-nal a redstone blokkon kívül? Ez jó kérdés. De majd ez a következő részben kiderül, az már több lesz, hát ennyi volt a második rész is. Tudom, nem volt benne nagyon sok, de hát sziasztok, ezt még bepotrom, ígérem a következő 20 percet, sziasztok.